That makes sense. We need hard evidence of their scheme. It's gonna be tricky. The problem is he's not gonna talk to you in public. We need to get Vera isolated so he'll spill everything he knows. 4 szem közt, aha. Azt mondja, egy vészhelyzet a hajó működhet. A vészhelyzet most már mehet, mert ugye megszereztük a safe-ből a kincset, mert az ugye lezár. Megvárjuk, amíg visszatér a kabinjába és elalszik. Smart. If there's an emergency, standard practice is for all passengers to clear the decks and report to their cabins for lockdown. Ez így tökéletes a vészhelyzet, azért jó, mert akkor ezért is el tudjuk intézni a bank igazgatót, vagy ki az. Manipulate a few controls and you can fool the monitoring system into thinking there's a life support failure. And there you have your emergency. Magic Man, kösz szépen a követést. Ja, kérdezted közül, hogy hol tartok a játékba, bocs. Hát igazából megcsináltam a Freestar kollektívát, várjál, ja, a Freestarosokat, megcsináltam a Rying céges küldetés sorozatot, akkor a main questeknek az elején vagyok, mert azzal nem foglalkoztam, csomó olyan mellékküldetést csináltam, megszereztem a Mantis, 30 fölött vagyok szintben Very Hardon, nem kapkodok, mert mindent átnézek. Igazából így nem tudom, hogy hol tartok, de hát még messze vagyok attól, hogy 75-ös szintű bolygókra menjek. Inkább ilyen kis küldetéseket csinálgattam. Don't worry. It'll be as easy as it was mingling with the guests at the party. Just throw a few Én a main questet majd a végére hagyom szerintem, nagyjából. Vagy hát így közbe csinálgatom, de nem kapkodom el. I'll erase that gambling debt he owes me. I prefer you use that as a last resort, but hey, what's the harm in losing a few credits when I'm on the brink of rejoining the fleet, right? Anyway, I better start packing. Things are getting hot around here, and won't be long before Trident figures out you had help. Okay. There's access to the crew section that you can reach through the Starfield ballroom. Chief Sundin should be there, wasting time at his station as usual. Have fun with that guy. He's a real piece of work. Once you're past Sundin, just look for the room. Igazából mindegy, hogy milyen sorrendben csináld, mert itt mindennek külön fősztoria van, hogyha azt vesszük úgy, hogy teljesen mindegy, amúgy tényleg, hogy Bethesda játékoknál minden frakciónak külön fősztoria van. You seriously need to ask. Okay, I'll give you 2 reasons. First, Gold Bank protects their own. Kill Dombrowski, and they send Ecliptic after every Crimson Fleet ship they can find. Not something Delgado wants, I suspect. And second, you offer Gal Bank employee in every single Gal Bank facility in the central. Ezzel sokáig el lehet lenni. Egyébként ajánlom neked is azt, hogy ahogy mész bolygókra küldetésekként, akkor érdemes leszkennelni telibe őket, mert rengeteg XP és rengeteg lóvé. Oké, nézzük. Beszéljünk a főmérnök úrral. Nagyon kell kreditem, meg vásárolni, nem kellett semmit, eladtam mindent, de majd bázisépítésnél gondolom drága lesz. Hát a bázisépítés igazából azon múlik, hogy mennyit farmolsz, szerintem, úgyhogy igazából azt így meg tudod oldani. Hold up. This area is off limits to passengers. Wait a second. You're Captain Rockov's guest, right? Didn't expect to see you down here. Sorry to give you trouble. What can I do? Mit tehetek érted? Sürgősen életfenntartó rendszerre kell jutnom. Miért vagy felelős?
Kicsit magányos ide lennem. Yeah, a little. A few of the techs call this deck the dungeon. I think you can see why. Not exactly Starliner class comfort down here. Szerintem itt is több megoldás van. The quiet gives me time to gather my thoughts, catch up on work and all that, but I'd rather work on the bridge. Azt mondja, hogy... Oh, sorry, that area is off limits. No exceptions. 1000 kredit. Talán ez majd megváltoztatja a véleményt. Rakov kapitány azt mondta, hogy hajlandó elengedni a szerencsejáték adósságát. Oh, really? Well, that changes things quite a bit. De nekem ingyen van. Forintot nem fizetek. Maybe you can hold this for me while I'm away. Oké, mi a munkád? Ez nem, kicsit nem, mit gondolsz Rakov kapitányról? He's a seasoned ship captain. Kiváló kapitány. He was a long hauler for years and the experience shows. Only thing is, he's always talking about trade deals and plans for get-rich-quick schemes. It's all the guy ever thinks about. Why he decided to be a Starliner captain, I'll never know. It's almost like he craves being around. Tell you what though, for someone that loves credit so much, he sure doesn't mind gambling them when we play cards. Oké. Okay. Jó, elvileg bejutunk, azt mondja, hogy... De most elmész, kimész kávéra meg cigire, úgy. Én meg addig intézem a dolgokat. Azt mondja, sürgősségi intézkedések, lezárási eljárások, létfenntartó rendszerekhez való hozzáférés. Nézzük csak. Van a valószínűtlen esetben, ha az alfa életfenntartás meghibásodik, beta automatikusan aktiválódik. Abban a valószínűtlen esetben, ha a beta meghibásodik, a gamma katasztrófa esetén mindhárom létfenntartó rendszer meghibásodik, egy automatikus parancs osztja szét a védőruhákat az egész hajón. Ha bármilyen további kérdéssel forduljon, igen, lezárási protokoll. Egy létfenntartó egység meghibásodik, azonnal vészhelyzeti lezárás eljárás indul. Minden utast arra utasítanak, hogy csendben térjen vissza a kabinjába, még a hajó kapitánya ki nem mondja, hogy ez azért lesz jó, mert a kabinba el tudjuk kapni a faszit. Jó, oké, akkor mehet. Meg is van. Na kérem. Mindenki mehet vissza a kabinjába. Vége a bulinak. Na, és akkor itt a VIP részleg. Kalapos, kabátos. I was wondering if you were the cause of the ship-wide emergency. It's time you stop playing games and tell me why you're here. Azt mondja, a Crimson Fleet, Dabrowski tud valamit, amit a Crimson Fleet akar. Egy titkos küldetés, sem vagyok itt a Systef számára. Minden információra szükségem van Dabrowskiról. You're working for Ikande's little anti-pirating outfit? So what? I have nothing to do with the Crimson Fleet. And even if I suddenly decided to stay loyal to the old UC, why would I possibly want to incriminate myself by handing over evidence? Kenderen, szia. Hát ez nem akar beszélni, ezt pofán fogom csapkodni, ez biztos. Szóval Claudia szerint Dabrowski
kicsalta tőled a méltányos részedet a Galbank ügyben. Claudia said that. You sure? Damn it! That means my money's already gone. And Dombrowski's going to walk away with a fortune. I'd love to see the bastard fry. But if I give you that information and it falls into the wrong hands, Börtönben is végezhetem, hát pont ez a tervem, hogy börtönbe mész. 2500 kredit kell, aha. Jó, hát igazából megéri. At least I walk away with something. All right, you have yourself a deal. Ezt nyilván máshogy is lehetett volna beszélni, és még jobb lenne. You'll be able to nail his ass to the wall. He'll do whatever you want. Just remember that you promised to leave me out of it. Lehet egyébként, hogy pickpocketinggel is ez is lehet egyébként, igen, hogy zsebtolvajlással is el lehetett volna venni tőle, mindegy. I wasn't lying when I said I didn't know anything about your undercover work, if that's what you're trying to imply. All I can tell you is that there's more than a few people at Mast who find Commander Akande to be a huge pain in the ass. I mean, the UC is aware that the Crimson Fleet is a problem, but it pales in comparison to the issues with the Freestar Collective. Akande's loaded with big picture ideas, but not a ton of evidence to put them into action. And frankly, it's driving my superiors crazy. A kisebb javításokat is oda kell. Hát úgy van, hogy megnyitod a RAR fájlt, és akkor abban van egy olyan, hogy olvass el, és az fölött van egy Starfield mappa, vagy hogy van? A Starfield mappát megnyitod, és lesz egy datamappa, meg az alatt egy ini file, azt a kettőt fogod, és bemásolod a főkönyvtárába a Starfieldnek, hogy felülírást feldobja. Well, since Claudia has been spending time disgustingly close to Dombrowski, I think she's suffered enough. On the other hand, I've got very, very special plans for Larry. I have some friends that can, well, let's just say, take care of the problem. That's if you leave him alive, of course. We'll just have to wait and see. Van már V7, én még a V5-tel vagyok. Fasza. Tegnap még csak V5 volt. Are you telling me that this scheme is getting so out of hand? It also involves the Crimson Fleet? That's all I need right now. Enemies on two fronts. Just because I'm helping you nail Dombrowski doesn't mean I'm turning my back on UC security. How else am I going to ensure that he ends up behind bars when all this comes crashing down? No. You can leave me out of your merry little band of pirates. Thank you very much. Okay. You better tell Dombrowski to run. Na nézzük. És akkor most van az, hogy beszélünk az öreggel. Opcionálisba kéne megülni, csak kérdés, hogy azt ugye az a baj, nekünk az annyira nem lesz fasza. Eljövök ide. Na, itt vagyok. Közben elkezdődik a szabadrablás, körülnézek, hogy találok itt valami okosat. Ezek könyvek. Itt az öreg már össze van pakolva. Ja, értem. Well. You must be the one who's been accosting Claudia and Gabriel. I'm uncertain what you hope to accomplish here, but it appears we should rapidly enter into some sort of negotiation. Tök mindegy, tárgyaljunk, azt mondja. Nem lesz tárgyalás, honnan tudtad, hogy benne vagyok? Excellent. So, before we begin, let's review the facts. First,
It's clear that you've obtained insider knowledge of my arrangement to defraud Galbank. The means and the method, perhaps, but not the motive. And second, I'm going to hypothesize that my compatriots are despondent regarding their share and have assisted you with this endeavor. Szia, Clanfi. Van. I'm not at the reporting end of a bullet. This leads me to Google-ba írjad be, hogy gépmonster, és akkor ott, ami feljön link, azt nézd meg, és akkor ott lesz Starfield magyarítás. Várj egy kicsit, szükségem van egy szótára, hogy megértsem ezt az egészet, még mindig a folyóra tudtam gondolni. Nagyon lenyűgöző professzor úr. I pride myself on having an intensely thorough education, though I'd hardly call myself a professor. Though I'm sure that your compliment also meant you were having trouble understanding what I've been saying. In blunt terms, you have compromising materials about me in your possession. The only thing I have to offer in return are my Galbank credentials. I assume that's what you've been angling for all along? Meglepődtem, hogy ezt találtad ki. Azt mondja, nem bánja, ha megkapom a belépőjét. Splendid. It appears we've reached an accord. Wait, I'm sorry. Let me simplify that for you. It sounds like we have a deal. Megállapodásunk. Oh, of course, I trust you'll understand if I ask for us to avoid any further contact. Now, if you'll excuse me, I need to formulate how I'm going to utterly ruin two very annoying business associates. Good day. Jó, az megvan. Nem öltük meg. Ilyenkor ki is veszi az egyenletből ezt az opcionálisat. Ugye azért nem öltem meg, mert a Vanguard kitűzte, hogy senkit ne öljünk meg. Mármint, hogyha nem muszáj. Viszont nem tudom, hogy itt van-e esetleg, hadd nézzem. Nem lehet már tőle lopni. Oké. Szia Moslék, hello, hello. Erre voltam kíváncsi csak. Well, looks like everything worked out, just like we planned. I wish you hadn't blown away the gambling bet that Saldin owed me. But hey, you got the job done. Én segítséged nélkül nem tudtam volna megcsinálni. I'm glad you feel that way. Just remember to tell Delgado how much I pitched in to help. You know, I'm still wondering exactly what you needed those credentials for. You feel like telling me, partner? Nem hiszem, hogy ez jó ötlet. Krix örökséget keressük. Elmondanám, de Delgado megölne. Of course. I understand completely. Nem mondjuk el. Anyway, ő meg megy a shitre egyébként, mert nálam van a terhelő bizonyíték ellene. Nem kell. Nonsense. If there's one universal constant you can depend on, it's that Yevgeny Rokov always makes good on his deeds. És te még nem tudod, amit én tudok. This is where we part company. Hopefully the next time we meet, we'll be aboard. Én most hálás nekem, mert azt gondolja, hogy én mennyit segítettem neki. Pedig nem. Na, itt se voltam, viszlát. Szép tiszta munka volt. Star Room.
Le kell menni ide a fedél közbe valahogy. Szkenner, mindig elfelejtem, hogy a szkenner kell, és akkor ez mutatja, hogy hol tudok lemenni. Oké, itt. Passza. Valószínűleg teleportálsz, öreg, vagy mi? Na, vissza Starigőre. We've detached. Let's get out of here. Another jump down. This is United Colonies Space. Maintain current course while we scan for contraband. Scan complete. Azt hittem, már van rajtam valami cucc. Na nézzük. Leszállás van. Veszek legalább lőszert majd az üzleti negyedbe. Kell lőszer, mert a bogaras bolygón elég sokat kilőttünk. Lényegében a felét. You'll be scanned as you enter the city. If you don't see what you want, oh please take a. Azt mondja, hogy kell nekem lőszer, még hozzá 6,5-es. Még kevés is. Appreciate the business. Ennek a célzóját ki kell cserélnünk valami jobbra, mert ez elég gusztustalan. Oké. Hello, welcome to the Galbank Archives. May I see your credentials? Útlevél? Please? Persze, mállevél ugye. Belépési engedély, tessék. Just one moment while I verify. Oh, yes, Mr. Dombrowski. Welcome, sir. Give me a moment to log your visit and then I'll unseal the archives. Egyébként a való életben ezért van az, nem biztos vágjátok, hogy akárhova elmentek dolgozni nagy üzemekhez, céghez, ahol ugye lehet ipari kémkedés vagy akármi, hogy a munkavállaló, aki elkezdett dolgozni, mindig vannak olyan fix személyek, akiknek meg kell tanulni az arcát, ugye fényképről, mit tudom én, biztos találkoztatok ilyennel, hát ez pontosan ez miatt van. De hülye, ez nem tudja, hogy a vezetőnek a kártyával lépek be. Azt mondja, rendkívül szakszerűtlen, minden Galbank vezetővel így bánnak. No,
No, never. Not at all. I'm so sorry. Hey, look, please don't mention this to my supervisor, okay? She'll give me a low rating, and I'm gonna end up scrubbing floors. Me? No. Look, this is my first day on the job. Just cut me some slack, okay? I can't afford to lose it. Got a wife and kids to feed. Everything checks out. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the archives. There we go. Have a wonderful day. Kösz. És már benne is vagyunk a épületbe, fasza. Ecliptic. Mi a fasz keres itt az Ecliptic? Ne szórakozzatok velem. Kemények. Anyádat. Baszki. Hű, ezek kurva erősek. Már elnézést a szóért. Itt hallottam valahol. Hol van a dög? Manó és Kenderen, kösz szépen nektek a követést. Nagyon szépen köszönöm. Ott van fenn a... Jó kis Dragunov SVD. Amúgy ez nem az, ez azt hiszem izé lenne. VSS lenne talán. Ó, egy legendás cumó. Mi ez? Hátizsák, jaj, de milyen... Hadd nézzem, 25%-os oxigén fogyasztás mínuszba, az jó. 25 sugárzás ellenállás, mínusz 10 fizikai energia és EM sebzés. Mínusz 10 fizikai, majd bekapott. Kiegyensúlyozott boost csomag, elvisszük, a legendás. Yamanó, köszi szépen a követést még egyszer. Kereskedőnél annyi mindent eladok és nulla lesz nála. Mennyi idő? 24 óra. 24 órát pihensz, akkor rezetelődik elvileg. Azt mondja, nézzük csak az elveszett hajók listája. Azt kell majd nekünk. Transponder információk, nézzük. Minden galbank szállítás CBR által titkosított transportereken keresztül történik. Ezek a transponder jeladók egy rögzített egyedi, nagyható távolságú pinget, nagy frekvenciás hiperburst szórású tömbökön keresztül továbbítanak. Ezek a tömbök biztosítják, hogy a jeladók mindig maximális szórással sugározzák a jeleket, hogy elérjék a speciálisan felszerelt kereskedőhajókat. A CBR transpondereket a legújabb titkosítási technológiával vannak felszerelve. Katonai szintű ultrabitás titkosítással teljesen ciklikus,
kriptomodulációval és kaszkádos. Az mi az a kaszkádos? Kaszkádos frekvencia spektrummal rendelkeznek. Egy adott szállítmány nyomon követéséhez kérjük nyújtson be kérelmet a biztonsági irodához, hogy megkapja a nyomon követő kódot. A transzpondereket egy önálló energiaforrás táplálja, amely akár 250 évig is fenntartja őket. Megjegyzés, minél gyengébb az energiaforrás, annál kisebb az adás. Akkor azért van az, hogy a hajót, ami eltűnt, nyomon lehet követni, mert 250 év, ugye nem telt el még 100 év se talán, azt hiszem. Kérdezz nyugodtan. Van rá parancs, most vagyok itt először, ez a magyarítás vagy letöltött. Ez letöltött. A Google-ba, hogyha beírod, hogy gép monster, akkor feldob egy linket, ugye ez ilyen gépi magyarításos oldal, ahol egy AI-val csinálnak fordításokat. A Baldur's Gate-hez ugyanott volt magyarítás. És ott találod meg, jelenleg én a V5-ös verziót használom, ugye úgy van, hogyha letöltöd a RAR fájlt, akkor abba a becsomagolt fájlba, hogyha megnyitod, akkor ott lesz a Starfield mappa, és alatt az olvass el felirat, annak alapján kell feltelepíteni, vagy hát bemásolni. Ugye, úgy kell beírnod, hogy gap.monster, és úgy a Google ki fogja dobni az oldalt, ahonnan letölthető a cucc. Főjelentésként a kaszkád kisebb, többnyire mesterséges vízesés vagy zúgó az úgynevezett vonalas architektúra elemek egyike. Gyakori egyes típus főként barokk, illetve rokokó. Értem. Akkor itt nem tudom, mire utaltak vele. Köszi. Adatbázis lemondó nyilatkozat. Jó, ez kell nekünk a lista. Megkeressük a hajót, srácok. Figyelj, vannak benne hibák, meg vannak benne ostoba fordítások, de a többségében jó, mert a sztorikat megérted abszolút. Például, hogyha azt mondom, hogyha abszolút nem megy az angol, vagy pedig például ez a játékos szerintem elég összetett angol kellene, mert olyan szavakat használ, a fordító is azért néha belebukik. De a lényeget megérted, és így tök jó. Én szerintem olyan, mit mondjak, 80% pontosságú, 85. Vannak benne magyartalan mondatok, de nem annyira vészes. A 85% az nagyon jó. És 15% az ilyen zagyvaságra jön ki néha. De azt meg szerintem úgy a szövegkörnyezetből ki lehet találni, hogy mi a helyzet vele. Besorolás, szállítóeszköz. Alpha Centauri, Jamison, örökölt, nézzük csak, felsőbbrendűség, jólét. Az örökölt, ez kell nekünk, ez az eltűnt hajónak a neve, örökség. Megvan. Azt mondja, besorolítás, szállítóeszköz, rakomány, kreditek, krettank, rakomány, becsült érték 0010, nem tudom mit jelent. CBR 27-es volt, bizalmas a kiindulási pont, tervezett célállomást bizalmas, utolsó ismert pozíció a rendszerben a Banok rendszer, utolsó ismert bolygó Banok 4. Keresési küldetések 8 kísérlet sikertelen. Zsír! Ez nagyon menő, a CBR 27-esekkel szállítanak. Becsült érték 1,76 MC millió, várjál is ennek. A kurva, 0010-es a becsült érték. Ha ennek a becsült értéke 1,76 millió, akkor na mindegy. Jólét 121 KC, ez nem tudom mi a szar. Mik vannak még itt? Millió kredit 1,16, ez meg a marsi. Oké, megvan egyébként az info. Oké, itt még valakit lelőttem valahol. Hadd nézzem. Megvan. Gránátot azt elvisszük, ezt a ez a fegyver is nagyon jó, ezt is érdemes, hogyha igazából, hogyha már fel vagytok fejlődve, inkább legendásokat érdemes megtartani, aminek jó az a fixa, és azt feltuningolni.
És nem tudom, hogy ezt elvigyem-e. Hát vigyük el. Az őr az meg eltűnt innen, fasza. Egyébként még egy jó tipp a kereskedéshez. Én az elején ugye azért kellett lőszert venni elég sokszor, sőt még azért most is kell, hiába használod azt a perket, hogy találj lőszert. Vegyél lőszert a kereskedőnél abba a fegyverbe, amit legszívesebben használsz, mert azért veszel egy 300 lőszert, azért körülbelül elkérnek olyan 5 és 10 000 közötti kreditértéket. És akkor utána lesz pénze kereskedni, én mindig azt csináltam. Lőszer az meg úgy is kell. Hát mondjuk attól függ, hogy milyen, mert ugye az a baj, hogy Very Hardon nagyon sokat kell lőszert használni, mert volt olyan ellenfelek vannak, most már fejlesztve vannak a fegyvereim, de amíg ugye nem éred el a perk szintet Very Hardon, addig volt olyan, hogy 3-4 tárat bele kellett lőnöm egyetlen egy célpontból, hogy legyen valami. Aztán nekem azért nagyon hamar elfogytak a lőszereim. Hát Very Hardon, ja. Igazából most jutott eszembe, hogy ezért fogy nekem ennyi lőszerem, mert ugye 4-szer kevesebb damage-et tudok kitolni, mert az a Very Hardnak a beállítása. Az ellenfél az 4-szeres damage-et tolta, meg 4-szer kevesebbet. Tipikus Bethesda-s beállítás. Nézd csak! Az ilyen paneleknél is tudsz eladni, látod? Kereskedelmi felügyeletek a panelját, megnyitod, és akkor van benne 5000 kredit. Itt is tudsz eladni. Hát, ja, Bethesda balance, ja. De hát ez nem baj. Nem baj, mert a perkekből a végén meg OP leszel így is, úgy is. Hogyha érted, hogy mit hova rakjál, meg hogyan építsél. Hát elméletileg Hardon, amint te játszol, normálon van meg a balansz, hogy 0/0 az arány. Hardon van 2-szeres damage-et tol rád az ellenfelt, meg 2-szer kevesebbet. Very Hardon van az, hogy 4-szer jobban sebeznek, meg 4-szer szóval, hogy negyedét vagy hogyan. Ja. Hogyha mondjuk 100-es a damage-ed, akkor csak 25-öt sebzel. De gyanítom egyébként a fegyverstatokban is látszik ez, de azt nem tudom. Hülyeséget nem akarok beszélni. Oké, visszamegyünk a... Ezt bírom, amikor bekapcsolgatja a műszerfalat. Nagyon király. Nice jump. We're right on target. Persze, hát easybe már, ugye így ezt úgy gondold el, hogy a normál szint az origó, és akkor így forog ez az egyenes, igen, ez az egyenes, és ugye Very Hardnál úgy forog, hogy az ellenfél sebez nagyon nagyokat, és te egyre kisebbet, easy fele forgatva meg te sebzel 4-szer annyit, és az ellenfél meg a negyedét, szóval igen, ez egy egyenes, ami a normálon forog. Pontosabban, bocsánat, easybe, mert ugye 4 nehézségi szint van, az easynél én szerintem nincs 4-szeres damage, hanem annyi, hogy erősebb vagy. Nem 4-szeresen, szerintem olyan dupla annyira, de ezt nem tudom. Az biztos, hogy a normál a balanszót. De mindegyik Bethesda, a Skyrimben is ugyanez van, a Morrowindben is, Morrowindben is ez volt. A izébe is, a Falloutokban is ugyanez ez a rendszer van belerakva. Mert így is, úgy is el tudod törni a játékot, csak annyi, hogy itt, mit tudom én, Very Hardon ugye jól kell tudni a perkeket kiosztani, meg hát kell hozzá magas szint.
Falloutban az volt a gáz, hogy nem volt benne gáz. A Survey-be vittem végig a Falloutot, és ott is, hogyha jól rakod a talenteket, akkor nagyon élvezetes a játékmenet. Játékot tolok legnehezebb fokozaton, és az a Wolfenstein. Ja, azt én is végigtoltam, na hát az megint csak jó. Mondjuk én nem legnehezebb fokozaton vittem végig, mert a legnehezebb az permadef-es, ha jól tudom. Az alatt eggyel játszottam végig. Előbb-utóbb vac nélkül semmit nem sebzel. Ez hülyeség, ez nem így van. Vac nélkül? Hát én vac nélkül vittem végig a játékot, én nem használtam vacot. Ezzel mit keres itt, bassz? Na nézzük. Your buddy Rokov is aboard the Key. Told me everything that happened. Yeah, he won't shut up about you. Keeps going on and on. Now I remember why we kicked his ass out the fleet. Akkor nem is olyan rossz, ő tényleg segített nekem. Yeah, that'd be a first. All right, neighbor, you've made your point. Well, since you're vouching for Rokov, I guess we can give him another chance. All right, now that is out of the way, we can move on to the matter at hand. Crix's legacy. Speaking of which, let me see that data you copied from the Galbank archives. Sniper buildet akartam tolni, de elfogytak a perkek, amikkel lehetett a sebzést növelni. Hát miket használtál, attól függ. Yeah, keep your panties on. I'm looking it up. And I got it. Majd mindjárt mondok valamit a Fallout-tal kapcsolatban, várjál. Damn it. Bannock 4 is an EM class gas giant. We can't even get a ship near the thing without frying every circuit aboard. Kell, hogy legyen rá mód. Yeah, sure. We'll just wrap your ship in a ton of copper and launch you right in there. That ought to do the trick, right? Both of you shut up and think for a second. I'm sure Creeks hit the same roadblock. All we need to do is figure out how he got around it. This sounds like a goddamn waste of time to me. Krix nem adta volna fel. Egyetértek, nyilvánvalóan attól tartok, ez nem vezet sehova. Krix nem adta volna fel. That is the essence of the Crimson Fleet that has been slipping away lately. Hadd menjen. Neighbor, the Galbank data says the transport had a CBR-27 transponder. Can we track that kind of thing? Pinpoint its exact location? That transponder is military grade. We're talking ultra-bit encryption, constantly reshuffling frequencies. We don't have shit like that laying around. But before you get that pissy look on your face, I heard that the UC's been working on a ship signal decryption system called ComSpike. We grab that little beauty, and we'll be able to track anything you want. All right, here is the plan, so shut up and listen. Rook, I want you and Neva to put your heads together and get us that ComSpike. I don't care if it's mounted at the top of mast. I want Oké, meg kell szereznünk ezt a ComSpike-ot. I'm going to find out more about this EM class gas giant problem. Ezt lehet, hogy odaadják nekünk, mivel ugye a Vanguardnak dolgozok titokba. Rendbe fogjuk hozni, ígérem. Megteszünk minden tőlünk telhetőt. Best we can. What are you, 5? All right, that is enough. We are an armed reach of Prince's legacy, and I don't have time to deal with this kind of bullshit. Now, both of you, get the hell out of here and get to work. All right, let's get this over with. Follow me. Oké, na várjatok, közben itt le vagyok maradva.
Aztán küldtem még a Fallout 4-et, sőt megfeleltem modokkal is, amit... Ja, igen, én is azt mondja, köszönöm szépen megetsz az infókat, biztos ők még te már jársz ennyire elő, hogy... Ja, nagyon szívesen Manó, bármikor, örülök, hogy tudtam segíteni. Meg jó játékot neked is a gamehez amúgy. Ja, várjál, hogy nem spoileredek magamnak sokat, mire októberben elkezdtetek. Ja, októberben fogsz elkezdeni játszani, ja. Hát most ugye még a hónapban azért lesznek megjelenések terv szerint, úgyhogy még lesznek itt gémek. Jön ez a Pinocchiós Souls-like, azt akarom végigvinni. Jön majd a Cyberpunk kiegészítő, viszont a teljes Cyberpunkot az elejéről toljuk, mert az végül Cyberpunk 2.0 lesz. Visszatérve Kopihúna izéhez, a Sniper buildhez, ugye fegyver tuningolás maxra, 4-es szinten, hogy a legjobb zárszerkezetet meg mindent összerakjad, szóval a legerősebb fegyvert, akkor kell nyilván a puskának a talentje maxra, ami plusz 100% damage, kell hangtompítót rakja a puskára nyilván fegyverfejlesztéssel, és a hangtompító cuccokat feltolni, a sneaking damage-et, meg külön a hangtompító damage-et és critet, olyan talent is van, meg nem tudom még mi van, de elvileg mennie kell, hogy majdnem egy hitel mindent, még a legnehezebb fokozatban is. Nem kellett hozzá legendary fegyver se egyébként. Ja, hát nagyon sok talent van abban a játékban. Igazából simán meg lehet csinálni jóra. Na, kapcsoljuk be a capsulokot a sétához. Azt nem értem, hogy a sétát azt miért lőtték a kettős sebesség közé. Mert így meg ő gyorsabb, viszont a futok akkor meg én vagyok a gyorsabb. A sétát azt belőtték volna az ő sebességükre. Na nézzük. Alright, let's get right to it. Did you get the Earth Savior Award, or am I gonna be very disappointed? Megkaptam a díjat, tessék. Well, look at that. You followed my directions, and now you're gonna end up with some credits in your pocket. Mennyit ér? Meg sem néztem, mennyit ér a díj amúgy. Anyway, here's your cash. Keep this up and I might even start respecting you. All right, Fleet? 3000-et adott. Igazából az XP a lényeg, nem... Ja, várjál, ott még van 12 000 is, fasza. Oké. Megéri megcsinálni az opcionálisokat mindig. Jelentést teszünk az UC Vigilance-nek, oké. Mehetünk vissza. Valahol be lehet állítani, hogy ugyanúgy mozogjatok, van ilyen opció menüben, igen? Van a sétálásnak izéje? Nem bassz. Ez akkor a játékon belül kell, hogy legyen, nem? Nem. Felületvezérlő. Nem. Nem. Játékon belül. Mondjuk amúgy mindegy, nem annyira lényeges. Hát lehet még a vacccal is rátolni, persze, hogyha kell, hogyne, simán. De fejlővéseknél a kimaxolt sneaking damage-el nem volt olyan, mint a halt volna meg 3 lövéstől. Közben, srácok, jó étvágyat mindenkinek az ebédhez. Ebédidő. Ebédidő van.
Kávét ös csak magadba? Egyél is valamit, Bobby, azért az se egészséges. Én mondjuk kétszer szoktam kávézni, egyszer reggel, meg egyszer ebéd után. Rátadtál ebédre? Jó étvágyat! Lefekvés előtti kávé? Hát... bazeg. Jó megérkeztünk a gravitációs ablakból, basszus. Majdnem telibe vertem a hajót. Na nézzük azt a jelentést. Okay, hello. De full csillagközi inváziós az egész Vanguardnak a beidegződése. So I heard there was a bit of excitement on the Siren of the Stars. Your handiwork, I assume? Ahogy én is tudok kávéval aludni. Katonasánál is nyomtuk magunkba, főleg éjjel, de simán bealudtunk akkor is. Főleg amikor vizében van az ember. Dolgálatban éjszaka, get. Yes, and I heard there were no casualties. Excellent work. Kiváló munka, látjátok? For the eclectic hit squad that you took down at the archives. We've taken care of that mess, by the way. Speaking of which, I assume you copied the information from the Galbank's computers. Let me see what you got. So the legacy went down at Bannock 4. Bannock 4. Why does that sound familiar, Toft? Bannock 4 is an EM-class gas giant, sir. There isn't a ship in the fleet that could safely get near that type of world. Delgado majd kitalál valamit. It sounds like you admire that lunatic. Mindig egy lépéssel a Szizde felőtt jár, azt mondja, nem csodálom őt, de bevallottan elég jól csinálta. I think his gospel's gone straight to your head. Maybe we made a mistake choosing you for this assignment. That's enough, Lieutenant. Hát mit szólogat be? Even if Delgado has an immediate solution to the EM problem, there's still the matter of tracing the legacy's transponder signal. Szóval úgy vélik, hogy a ComSpike nevű eszköz megoldja a problémát. Nem tudnál csak úgy kiküldeni valakit, hogy megkeresse a jeladót. De maga ott miatt, hogy segítek a flottának közelebb kerülni a Krix örökségéhez. They have information about the ComSpike? Damn it. I'm afraid I'm not familiar with that device, sir. No, you shouldn't be familiar with it. It's a highly classified project. Szigorúan titkos projekt. A közvetlen mi a franc nem tudott róla. Első ember a kapitánynak, viszont a kalózok már tudtak róla, az derék. There must be an information leak somewhere, sir. It's the only thing that makes sense. I'll see what I can find out. Fine. This is what we're going to do. You keep playing along and go after the ComSpike. Lieutenant Toft and I will see what we can find out about Bannock 4. Elmért felel, de éjjel beszoktunk ülni. Ja, én katona nem voltam, csak voltam hivatás, aztán igazából hogy így nagyjából vágom, hogy mi van. Figyelmeztetnünk Jussi nevét, hogy megpróbálom elkapni a ComSpike-ot, majd jelentkezem, ha találok bizonyítékot. I don't see the point. Crimson Fleet apparently has a pipeline of information flowing from somewhere within the UC military. Az igaz, van egy szivárogtató. To move the ComSpike would be a waste of time. We need to play this close to the vest. Perfect. Just stick with the plan and we'll see who gets to Krix's legacy first. Ja, egyébként 85-ös vagyok, én pont úgy voltam még, hogy minket még behívtak izére, orvosira, meg pont középiskolás voltam amúgy.
Azt, várjál, nem, várjál. Általános sulis voltam 8. osztályos, amikor el kellett menni ezekre az előszűrő vizsgálatokra, ha jól emlékszek, és akkor mentem fel középsuliba. Emlékszek rá, hogy az összes osztálytársam azt valamilyen ürüggyel, a sorozás így van, így ki akarta kerülni. Én voltam az egyedüli, aki jött a papír, azt mit lehetett választani, volt harckocsi vezető, meg ejtőernyős, azt nem mondom, ejtőernyősnek van, 1.85-tel nem fogok ezt szorongani a tankba. Azt bepipáltam ejtőernyősnek, hát mondom, én úgy voltam vele, hogy mondom, tök izgalmas, amint lehet megyek. Csak aztán ugye közben meg eltörölték, amíg sulis voltam. Aztán úgy már én nem mentem. Utólag mentem el hivatásosnak, közel 10 évig voltam titkosszolgálatnál, aztán onnan már leszereltem azóta. Azt így kerültem igazából kapcsolatba az összes szervezettel. Howdy. De így jó volt, így tetszett igazából, amit így idáig azt mondom, hogy bejártam így az életutamba, az így tetszett. Én szerettem. ...86-os vagy te meg? Ja, hát majdnem ugyanaz, igen. Na, a hülye gyerek, nézd meg, beszáll, az kiszáll, így kell. Na még egyszer. Ismerem meg a nevet a jelz, mint kulcson. Oké, nézzük csak, vissza kell mennünk. De van még egy küldetésünk tőlük, azt mondja, ja, bizonyíték. Ó, várjatok, a bizonyítékot nem adtam le. Egy pillanat türelmet. Törött Legó, szia! 84-es vagyok, és engem is még behívtak. Kérdezték, milyen papírjaim vannak, mondtam érettségi, OK és számtek, meg angol középfokú, mondták, akkor híradós. Mondom, mi van? Azt akarok hajtani, nem rádiót tekergetni. Ja, hát egyébként én valamilyen téren sajnálom, hogy kimaradt nekem már, mert az is valahol egy élmény igazából, az ember múltjából szerintem. Ugye ez is felfogás kérdés, mert aki nagyon óckodik tőle, annak kellemetlen lehetett az egész. Mert olyan is volt. Bizonyíték. Tisk. Looks like Mr. Rokoff lied on his application to Trident Luxury Lines about having a clean record. Okay. No matter. Next time he jumps from the key, we'll have him picked up. That will be one less fleet captain for us to worry about. That it? Van itt egy kis információ egy G-bank alkalmazottról, aki a Siren of the Stars fedélzetén volt. Are you kidding me? Dombrowski was already making a 6-figure salary and yet he couldn't resist starting an embezzlement scheme. It makes me sick. It's gonna be an absolute pleasure to throw his butt in prison. Have any more? Mit még? Understood. Keep searching. Mikor lesz ez kész? Hát már odaadtam, hogy 6 bizonyítékot eddig. És még mindig nincs kész. Az fasza. Szegény faterom az még mesélte, hogy amikor ő volt katona, ugye akkor még nem is tudom, valami közel 2 éves volt a... És nem akarok hülyeséget mondani, de valami közel 2 éves volt a katonai szolgálat, azt hiszem. Tehát akkor még ugye ezékben voltak a szovjetek. Azt őket vitték ki a Góbi sivatagba gyakorlatozni a rakéta fellövésekre, meg ilyen buziságok. Már bocsánat a szóért. Két és fél. Ja, akkor... Ja, jól emlékszek. Mesélgetett róla még annó. A Góbi sivatagba, vagy hol vitték őket, azt hiszem. Góbi... Várjál? Ha? Milyen? Nem Góbi, bocsánat, ezt eltévesztettem, Barakum vagy milyen sivatagja? Várjuk, a Góbi sivatag az hol van? Nem tudom miért ez jutott a szembe.
Oké. Mongol, ja igen, akkor azt félrebeszéltem. Nem, azt félremondtam, nem ott. Na nézzük. Akkoriban még születtek emberek, ja most nézem, lol. Hát más világ volt, most azóta hány generáció lecsengett. According to the latest, the comm spike is being developed at UC Star Station SY920. Hát most azóta egyébként pont ez jut eszembe most, hogy ugye is streamelek, pont ez a tartalomgyártás jut erről eszembe, hogy felnézek a netre és ott is azt látom, vannak ilyen fitness tanácsadós ilyen tartalomgyártók is a YouTube-on, mint ez a Tari nevezetű srác, meg valami másik. Azt ott is egyik a másiknak nekiugrott, mert most valahogy ez a új generációs divat, hogy nem kemény munkával megpróbálom elérni a dolgokat, hanem ez a egymás ellenségei vagyunk a neten, meg egymás szarba hozzuk, akkor az milyen menő, mert clickbaiten előrébb jutunk. Te voltál az utolsó vonulás? 9. műszaki zászló, a 3. század. Fasza. I sure hope so, because she might be our only crack at finding a decent decryption device. Once Juan gets you past the guard dogs, it's gonna be. De neked is akkor vannak jó élményeid, nem technokolos? According to the data we have, it's in the prototype phase, meaning there should only be a single device aboard the station. Basically, you break it, you bought it. Egy darabban fogom visszahozni. You'd better, for your sake. Oh, and one more thing. SY920 is a UC military installation. That means it's guarded by heavily armed troops. And we both know those idiots don't mess around. If you intend to turn the place into a shooting gallery, you might want to be sure you're hauling an arsenal, because you're gonna need it. Perfect. That's what I like to hear. Okay, so I'm gonna arrange a meeting with Juan at Kay's place in the well. In the meantime, I'll make sure Jazz comes up with a solution to the electromagnetic atmosphere problem at Bannock 4. Oh, okay, you'll make sure? More like get drunk while Jazz does all the hard work. Typical. Privileges of rank, my darling. We'll discuss it a little later. And you, get the hell out of here, and don't come back without that comm spike in your cargo bay. Ja, polgárszolgálat, olyan is volt sok, ja. Sok olyat ismertem, aki tűzoltónak ment a polgári szolgálatosnak. Mit mondjak annak, amikor megkérdezi, miért van szükségünk a comm spike-ra? I'm gonna leave that up to you, Rook. If you get into deep trouble and you think bringing her into the fold is gonna make the difference, tell her whatever you want. At some point, Delgado's gonna be promising everyone their cut of Crix's legacy. If we want him to stick with the fleet, it's inevitable. But until the money's within reach, the less people that know, the better. Szászosok nevetők, ez melyik a lepisilősök nevető, hogyha túl melegszik? The Crimson Fleet made contact with her about a year ago. We were searching for a smuggling connection in UC space, and her name kept popping up repeatedly, so I decided to put her to the test. Not only did she pass, but the results were off the charts. Made us both a ton of credits. That was good enough for me. Beyond that, I don't know much about her. But hey, as long as she keeps my gal bank account humming, she can keep all the secrets she wants. Hát, ja. Good luck.
Kopjon, azt tudták mondani, hogy a remény hal meg utoljára. Oké. Na, srácok, egyébként azon gondolkodám, hogy el kéne menni ebédelni. Bármennyire is szomorú, hogy most itt hagylak benneteket. És akkor innen kéne folytatni szerintem a küldetést délután. Mindjárt megnézem a csillagtérképet, hogy hova is kell majd menni. Elméletileg ez valami új rendszer lesz megint. Pontosabban az alfára visszamegyünk ugye a cuccér, ezért a setcomért, vagy mi a szerér. Az a rendszer, ahova majd menni fogunk, az szerintem valami új lesz. Itt azért nézzétek meg, van bőven tartalom. Tessék, itt az utolsó bolygórendszerek, azok már 75-ös szintűek fixen végig körbe. Úgyhogy nem tudom mi van ott, de itt is már láttam tök izgalmas dolgokat. Volt például egy böhöm nagy lény, ami ellen kellett harcolni, sőt már 2 volt, 2 darab ilyen nagyon nagy ilyen föld alól megérkező dromedár. Úgyhogy, és most még azt mondom, hogy azért a játék